Szenteleki Kornél, öreg úr a Moulin Rouge-ban. Nem csak a Moulin Rouge-ban lehet látni, hanem a Moulin de la Galette-ben is, a Bullier-ben is, vagy bármely más táncos helységben. Most lép előtérbe, most jön divatba, akár csak a szamba, vagy a magas mellény. Eddig bujkálva, félreeső vendéglőkben vacsorázgatott a kis kokottal, s legfeljebb színházba ment vele. Ma azonban már kilép a diszkrét homályból, fellép, szerepel a nyilvánosság előtt, táncol. Nem is táncol olyan rosszul, hangzik a megállapítás, és az öreg úr elbizakodott lesz, mint ügyes kisgyerek, akit megdicsér a tanítója. Izzad, kínlódik, szuszog, botlik, és veszélyesen kivörösödik, mintha szélütés környékezné, de táncol. A szerecsenek és kínaiak, mint pénzt és szerelmet szóró legények lassan kikopnak a divatból. A divat most az öreg úrnak kedvez. A párizsi argó már nevet is adott nekik. Le joli de Gouton. A bájos utálatos. A karcsú, kedves kokottok között már nem divatos így beszélni. Nekem egy sárgám van, nekem egy feketém. A divatos dicsekedés ma már Jean Joly de Gouton. Az öreg úr legfőbb vágya természetesen az, hogy fiatalnak lássék. Ápolja a haját, a bajuszát, drága selyemnyakkendőt hord, fürdőbe jár, frissítő zuhanyok alá, s utána jól megmasszírozzák. Osztrigát, rákokat és véres húsokat eszik, melyeket bőven megken mustárral, az eller elmaradhatatlan főzeléke, és evés után, ha senki sem látja, apró pilulákat szed be. Az öreg úr villanyoztatja magát, és érdeklődéssel olvassa a bulevár újságok hátsó rovatát, melyekben fiatalságot és friss férfi erőt ígérnek titkolózó hirdetések. És az öreg úr lassan el is hiszi fiatalságát. Fiatalosan mozog, packiásan öltözködik, diákos tréfákat csinál, és minden bolondságra kapható. A Moulin Rouge-ban azonban láttam egy kifáradt öreg urat. Először fiatalos elbizakodottsággal topogta a foxtrottot, azután kis pihenőt akart tartani, de a cseresznye szájú kis kedves ismét táncolni akart. Az öreg úrnak eszébe jutott, hogy ő most tulajdonképpen fiatal, s ezért dacosan, virgonckedvel indult a szamba felé. A tánc után azonban összeroppant, ráncokba hullott, mint felfújt vásári bohóság, melyből sípolva kiszáll a levegő. Környetten, szapora lélegzettel, csüngő fejjel ült a székén, mint döglődő keselyű. Zsebkendővel törölgeti gyöngyöző homlokát, a keze reszket, tétova. Némán, báván néz maga elé, nagyon szégyelli magát, hogy már öreg. A cseresznyeszájú kiskedves ez alatt kegyetlenkedvel festi az ajkát, és mikor egy nyurga fiatalember felkéri, igent bólint. Az öreg úr málén, mereven néz utána, csüggett közönnyel tűri, hogy elvigyék a kicsikét, aki utoljára is táncolni jött ide. Majd tekintete messze réved, s talán egy temetést lát a messzeségben. Egy temetést, egy koporsót, melyre az ő neve van írva. Az öreg úr nagyon fáradt, nem féltékeny, s nem törődik már a szerelemmel. Sárga, szürke, hullaszínű az arca, szeme körül barátságtalan árnyak ülnek, szeme bogarában a halál vigasztalan feketessége sötétlik. Az öreg úr szomorú, bárgyú arcot vág, úgy látszik érzi, hogy nem sokára meg fog halni. Milyen kár! Éppen most, mikor majdnem fiatal lett.